következőkben a nátrium és a víz reakcióját fogjuk megvizsgálni. Ehhez először is a vízbe fenolftalein indikátor csepegtetek. A nátrium nagyon reakcióképes elem, ezért levegőtől elzártam, petróleum alatt kell tárolni, mert könnyen oxidálódik. Csipes segítségével kiveszem a nátriumot. A nátrium nagyon puha fém, késsel könnyen vágható, vágok is egy kis darabot belőle. A nagyobb darabot visszarakom. Látszik, hogy a friss vágási felületem szép, szürke színű és fémesen csillog. Most kérgétől megtisztítom és leitatom a fölösleges petróleumot, mert a reakciót megzavarhatja. Kis darabot vízbe rakok. Figyeljük meg, hogy mi történik. Látszik, hogy a nátrium a víz felszínén helyezkedik el, gömb alakúvá olvat, illetve az is látszik, hogy ide-oda futkos, és a víz pink színűvé változott. Ennek az a magyarázata, hogy a nátrium kisűrűségű fém, tehát a víz felszínén helyezkedik el, megolvat, mert hő fejlődött, és így a legtökéletesebb formát, a gömbformát vette fel, így lesz a legkésebb a felületi feszültség, illetve ide-oda mozgott a víz felszínén, mert hidrogén hajtógáz keletkezett, és az lögdöste ide-oda. Az indikátor lúgos kémhatást jelzett, mert többek között nátrium-hidroxid is keletkezett. Tehát a reakcióban nátrium és víz reakciója során hidrogén és nátrium-hidroxid keletkezik.